hivatalos vezetéktől. Akkor át is adom. Jó napot kívánok, és szeretném megköszönni a figyelmet. Nagyon szépen köszönöm a Happy Kids-es gyermekek szüleinek, hogy feláldoztak 2-3 óra hosszát a vasárnapjukból. És én nem is szeretnék sokat beszélni a Happy Kids nemzetközi óvodáról és bölcsödéről, beszélnek inkább a gyerekek, illetve a kis kivetített jótékonysági divatbemutatónkról szóló összesítés. Látogassanak minket meg a 24-es standon. A gyerekek után Polgár Judit Sakk világbajnok hölgy fog beszélni az óvodánkról, hiszen az ő gyermekei is hozzánk járnak. Jó szórakozást kívánok és további szép napot!
dance and rumble to the rhythm of the drums. Rumble, rumble, rumble in the jungle, jungle, jungle. Put your left paw in, take your left paw out. You stretch it and you claw and you rumble all about. Rumble, rumble, rumble in the jungle, jungle, jungle. That's what it's all about. Let's rumble. Put your right foot in and take your right foot out. You stomp it and you kick it and you rumble all about. Rumble, rumble, rumble in the jungle, jungle, jungle. That's what it's all about. Let's rumble. Put your tail in, take your tail out. You swish it and you shake it and you rumble all about. Rumble, rumble, rumble in the jungle, jungle, jungle. That's what it's all about. Let's rumble. Put your tongue in, take your tongues out. You wiggle and you waggle and you rumble all about. Rumble, rumble, rumble in the jungle, jungle, jungle. That's what it's all about. Let's rumble. Put your whole body in, take your whole body out. You slither and you slide and you rumble all about. Rumble, rumble, rumble in the jungle, jungle, jungle. That's what it's all about. Let's rumble. Köszönjük szépen! Ők voltak tehát a Happy Kids International Nursery and Kindergarten, és még át is adok a szót. Én most én vagyok polgárjövő. Csak néhány mondatban tartom föl tovább a többieket. Néhány mondatban szeretném elmondani, üdvözlöm a kedves szülőket, gyerekeket, hogy a Happy Kids-el kapcsolatban nekem néhány különböző kötődésem van. Először természetesen, amikor a gyermekem Olivér jött fel az adáshoz, aztán Hannánál már természetes volt. Én is, mint minden szülő, a férjemmel elmentünk különböző oldákba, megnéztük természetesen minden szülő részére az első benyomás, aztán esetleg, hogyha az egész jó, akkor másodszor is elmegyünk. Én nekem az volt a meggyőződésem az első pillanatban, amikor találkoztam Szuzival az irodában, hogy nagyon őszintén, tisztán elmondta a pozitívumokat és az angol tudásnak a napi fontosságát, de a hátrányát is természetesen. Nekem meg a férjemnek a mi életünkben nagyon fontos az, hogy a nyelveket tudják minél magasabb szinten a gyerekek, és természetesen az, hogy boldog, jó, biztonságos környezetben legyenek. Én a férjemmel ezt így találtam, és egy pillanatra sem bántuk meg, hogy már a harmadik éve vannak a gyerekek, vagy a iskolás. Egészben nekem azt tetszett legjobban, hogy a Szuzi és a férje, mivel ez magánomoda, így azért nagyon flexibilisek tudnak lenni, és azok is. És ez abban is megnyilvánult, hogy én szerettem volna az óvodai sakkozást, meg már elég előre haladott állapodban a sakknak az iskolai oktatása, bevezetése és európai szinten is lobbizok sokat értek. És nagyon nagy öröm volt számomra, hogy az első könyvemet, amit a nővéremmel írtam, a sakkjátszóteret, azt angolul is kiadtuk, sőt, hát a Happy Kids részére készítettük az angol verziót a nővéremmel, hogy tankönyv része legyen a sakknak, és annyira jól sikerült, hogy második éve van már a sakk a tananyagban kötelező idézőjelben téve tantárként az óvodában, és a gyerekek szeretnek sakkozni, szeretnek ott lenni. A Hanna csoportjával, ahol van nagyon jó pedagógus van, és nagyon szépen fejlődik a Hanna is, úgyhogy én nagyon boldog vagyok vele. Mindenkinek kívánom, hogy sikerüljön olyat választani, akikben megbíznak, tetszik, örülnek neki, és hagyják a pedagógussal dolgozni, és legyenek boldogok a gyerekek, és ebből alapban a szülők is. Minden jó! Nagyon szépen köszönöm Juditnak a bemutatót. Ez volt a Happy Kids, mi egy angol nyelvű, úgy vagyunk, nem kétnyelvű. Mi hiszünk abban, hogy az angol nyelvet csak úgy tudják ebben a korban a gyerekek megtanulni, hogyha benne élnek a nyelven. Úgyhogy aki érdekel, látogasson el minket a 24-es tagon. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Köszönöm szépen!